Sziasztok, én Darus vagyok, és ma a Grocery Store Simulator játékkal fogok játszani. Végre valahára, most már ebből is játszhatok. Egyébként tegnap létrehoztam egy újat, de sajnos nem tudtam felvenni, mert a Game Bar szarakodott. De most akkor kezdjük is. Nagyon szeretem ezt a játékot. Kis egyszerű. Na. No, igen, akkor menjünk elsőnek a géphez. De rossz lesz megint előről kezdeni. Akkor vegyünk mosóport, lisztet, chipset, ez a... nem tudom mi ez. Akkor legyen rizs, és egyenlőre ennyi, mert csak ennyi maradt. Akkor nyissuk ki a ajtót. Egyébként már egy ilyen boltot csináltam, tesómmal játszok, de gondoltam most akkor inkább kezdek egy újat, és akkor csinálunk ebből egy ilyen sorozatot, hogyha esetleg titeket érdekel, akkor írjátok meg kommentben. Egyébként szívesen meghallgatok ajánlásokat, milyen játékokkal játszak. Nem tudom, a Sims-es tartalom érdekelne titeket, vagy Fall Guys esetleg, vagy horgászós játék. Most rakjuk ki a mosóport. Mondjuk ki akkor ide. És akkor ezt... most ezt oda kihajítom el egyenlőre. Majd ide a sarokba veszek egy kukát, nekem amire kijárni. És akkor ezt most lerakom ide a polcra. Rakjuk ki a lisztet. Igen, 2 kartonnal vettem mindegyikből, amennyi futotta. És akkor ez a... amúgy ez micsoda? Apple Cinnamon Oatmeal. Hol van? Ja, itt van. És akkor... ja, végül is ide is kirakhatom még, azt ennyi. Itt a chips. Most ezt nem hiszem, amikor ennyi marad. Oké. Ja, akkor is csak egy dobozzal vettem. Na mindegy. Oké. Akkor most ezt gyors kidobom a kukába. Ezt jól eldobtam. Hoppá. Na. Egyébként tökre élvezném, hogyha itt a boltban lenne ilyen... tudjátok, ezek a boltizenék. A tipikus boltizenék. Olyan jó kis hangulata lenne a játéknak. Mondjuk úgy is jó. Ha árazzuk be ezt, akkor várjunk. 92. Akkor legyen 6. Ja, várjál. Most ennyiért vettem meg, és akkor ennyi lenne az, vagy hogy van ez, várjál. Nem baj. Legyen most akkor 2,80. Ez meg akkor legyen 3,10. Ez meg legyen 3,80. Ez meg akkor 2,90. Megnézzük, hogy így jó lesz-e. Azt lehet, hogy akkor túl drága lesz. Nem baj. Store is open. Nem szeretem, mikor vihar van itt. És semmit nem lehet látni. Egyébként tök jó, hogyha lenne még több frissítés a játékhoz. De úgy látszik, hogy nem, már nem frissítenek semmit. Egyébként a játékra küke is tök jó. Kis könnyed játék. This and I'm out. This is just what I need. Found it. És nem This mondjátok, hogy one's on my drága. list. Found it.
This one's on my list today. Na, és akkor most This be is one's on my állhatunk. list. Na, várj, hogy is. Ja, igen. Persze, hogy kártyával fizet, Yes, found it. Fine. Let's get these scanned. vagy nem kártyával, készpénzzel. Goodbye. Just this today. This is perfect. Goodbye. Volt egyszer egy másik játék, This is egy ilyen perfect. boltos. Már abban nem is játszottam, mert túl bugos volt. Just these today. Hát nem akart sehogy se érzékelni. Nem is tudom már melyik játék volt. Azt hiszem ingyenes volt az a játék Steamen. Várj. 3. Appreciate Just the these quick Kicsit things. checkout. lassú vagyok. 9. Appreciate the Just quick these checkout. today. Na, gyűlik a pénz. Bye. Gyerünk, vásároljatok, gyertek, ott van szembe egy benzinkút is. Ha jól láttam. This one's on my list. Exactly what I was looking for. Nice. Azt mondta, hogy szép. Egy dolgot vettél csak... Na. Várj, ezt nem is így akartam. De addig is ő. Goodbye. Minek ennyi pénzzel? Exactly what I need. Ekkorával. This is perfect. Thanks. Let's get these scanned. Kicsit túlérzékeny az egerem, olyan gyorsan. Goodbye. Just these today. Mondjuk lehet, hogy így jobb is. Na. Az olyan, melyik kártyával. See you next time. This looks good. Ring these up. Jézusom. This and I'm out. This is Hogy lehet just what ennyire I fizet? need. Ilyen nagy This should pénzzel. do it. See you next time. Let's get these scanned. Bocs, egy kicsit várakoztatlak most. Majd később lehet, hogy felveszek egy Nice. dolgozót is. Ezt nem így akartam. See you next time. El is fogy mindjárt a termék. Thank you. Just these, thanks. Thanks. Jaj. Most mit csinálok? They don't have what I need. Na, hogy meg kell Just Goodbye. these today. Just these, thanks. Most tényleg nem tudtam venni abból se. Egy dolgot veszel. Jó, bezárjuk a boltot, mert már csak ennyi termék van, semmi értelme. Store Hogy is be legyen, closed. hogy ki legyen nyitva. Na, akkor mosóport kiteszem. Hol volt? Basszus. Jaj, csak fölül. Na. Most igen, sajnos most ebben a játékban kicsit lassú az eleje. De se baj. Most is sorozatot csinálok belőle, szóval nem tudom hány rész lesz. Bár amikor már jó nagy lesz a bolt, meg rengeteg termék, akkor már nehéz lesz egyedül játszani, de nem baj, azért vannak a dolgozók. Majd talán ők segítenek. Na, akkor rendelünk még egy ilyet. Akkor legyen egy rizs, meg akkor legyen ez. Legyen még egy, akkor meg ez. Várja. Egyébként nem lehet olyan túl gyorsan haladni a játékba, bár azért valamivel könnyebb, hogy többen játszunk. De most egyedül vagyok. Most gyorsan bepapáljuk, és akkor utána majd elrendezem. Nem is emlékszem, hogy amikor még egyszer játszottam ebben a játékkal, hogy akkor ki lehetett nyitni, hát lesz az ajtót, vagy nem. Arra már nem emlékszem. Na most azt hittem rám csukta az ajtót, mert hogy bebágoltam.
Na. Rakd már ki. Most ezt kihajítom. Behozom ezt a mosóport. Liszt. Akkor van ez a bab. Ezt megrakjuk ide. Akkor ezt is beárazzuk mindjárt. Oké. Akkor ez most elő is van. Mi van még? Ja, jó, eldobtam. Rizs. Olyan zöld szutyit nem rendeltem. Lehet, hogy akkor azt kihagytam. Most akkor rendeltek még abból is. Egy pillanat. És tényleg nem rendeltem. El is felejtettem. Persze, üss el. Na. Amúgy nem is ide akartam a legfelső polcra. És felé. Na. És akkor pont elég lett, látjátok? Ez jó ki lett számolva. És akkor most nyissuk ki a boltot. Store is open. Beárazzuk a babot. Majdnem elfelejtettem. Hol van? Itt ez lesz 1,50. Gyertek! Gyertek vásárolni! Egyet fizet, kettőt kap. Plusz ha ráfizetsz, akkor igen. List. Ugye? Az volt. 7. Goodbye. Most tényleg csak egy rizsért jöttél be, de ennek sokért egy volt. Vásárolj többet. Ott van még többfajta termék. Igaz, nem sok, de idővel nagy választék lesz. Nice. This is perfect. Gyertek, gyertek, This vásároljatok. is just what I need. Na, legalább This te should do vettem it. 4 terméket. Nem mint a másik, csak egyet. De ez milyen dolog? Bring Goodbye. these up. Goodbye. I'll be on my way Szevasz. now. Exactly Goodbye. what I was looking for. Just these, thanks. Nagyon szívesen. Bye. Bye. This is perfect. Just what I was after. This looks good. Just what I was after. Just what I This was is after. just Nem most mert a játékon van magyarosítás. This one's on my list. De mondjuk nem szükséges. Ring these up. Thank you. Én köszönöm, hogy vásárol. Nice. Appreciate the Let's Let's get get these these scanned. This is perfect. Reklamációt távozás után nem fogadunk el. Thanks for the quick service. Ciao.
Nice. De mi szép. Döntsd már el. Just these. Just what I was after. This Hold is on. just what I need. Most tényleg egy dologért jöttél be? Hát akkor... inkább maradtál volna otthon. Thanks for Just the these quick today. service. Thanks Na, for de the legalább quick megveszi a service. mosóport. Just these today. Na, ez már egy This jó I'm out. bevásárlás. Na, valaki ennyi mindent tett. Már mennyi volt? Olyan? 17. Thanks. Egyet többet adtam. Ring these up. Exactly what I need. Thanks. Én köszönöm szépen a vásárlást. Mindjárt lefogyar is. See you next time. Jó This van, is perfect. viszlát később. This Most one's ki on my kell list. rakni. El is fogyott, látjátok. Jó van, megyek, már megyek. Ja. See you next Let's time. get these scanned. Appreciate the quick checkout. Just these, thanks. Ring these up. És tényleg? See you next time. Jó van, szevasz. Store is Jó, closed. sorry, bezárt a bolt. Hamarosan újra nyitunk. De én ilyenkor nem szeretem, mint vagy a boltot, mikor töltöm fel a termékeket, mert nem tudok odafigyelni. Szóval, most akkor sorry. Nem is tudom, hogy lenne jobb árazni amúgy. Ez most üres doboz? És tényleg felraktam a polcra, hoppá. Na, akkor most vásároljunk. Amúgy ezek mennyibe is kerülnek? Jó, ez most annyi nem számít itt. Store Ja, hogy level up itt kell, és akkor úgy lesz, ez elérhető. Meg akkor itt ezek is. De hát jól van. Nem baj. Ez 74 volt. Akkor mi valamit vehetek. Nem? Mi legyen? Ja, nem is ezt akartam, hanem itt, de hát itt sincs sem értem elvenni semmit, mert hát most polc az még van. Nincs is termékválaszték, szóval egyelőre ez marad. Összegyűlik még több pénz, akkor utána bővítjük a termékkínálatot, vagy mi az, hogy level up legyen. És akkor utána lesz még több termék. És akkor feltöltjük a polcokat az új termékekkel. Most ez nem is kellett, azt hiszem. És akkor... igen, az is ezt oda tesszük a helyére. Mosópor. Akkor most ezt kidobjuk. Hát nem így gondoltam. A liszt. Hol is volt a liszt? De ez itt volt legfelül. Az a baj, hogy nagyon megemelve az árat, akkor meg nem veszik meg, mert drágának gondolják, és akkor ott marad feleslegesen a polcon. A babbal így jártam, vagy mi az, vagy bableves, a konzerves szar. Most... oké. A lisztből nem volt még egy? Ez hol van? Ja, itt van. Nem. Várjál. A lisztből egyet rendeltem. Jó, hát akkor most rendelek több pluszba.
A másikat meg felteszem a polcra, ezt megdobom. Itt van. Okay. Most kinyitjuk a boltot. Store Be kell is zomolni, azt megint open. elfelejtettem a beárazástól van. 2,8, hát akkor legyen 2,80. Meglátjuk, hogy megveszik-e. Most mindenféle áron megvehető. Jöjjenek, csak jöjjenek! Az én kis szerény kis boltom. Exactly what I need. Segítsenek rajtam, vásároljanak, megbízható vagyok, mert hogy kell. Exactly what I need. Alright. Nice. This is perfect. Just this. Thanks. Most ezt szórakozol? Thanks for Just just this. this. Pénzzel Thanks. fizetni. Exactly what Just I what I need. was after. This is perfect. Just these today. Just what I was after. Exactly what I need. This is perfect. See you next time. Thanks. Just this today. Amúgy miért mondtam azt, hogy beárazom a... Just these today. beárasztom, na mindegy. Most lehet, hogy nem fogják megvenni? Várjál, nem tudom, hogy fogyott a... Goodbye. Ja, fogy. Hát akkor jó van az. Addig töltögetem a termékeket. Meg azt hittem, hogy majd túl drága lesz, nem. Rizs. Meg később lehet ilyen tolókocsit is venni, hogy akkor több terméket tudjak vinni a Exactly polcra. what I És need. akkor nem kell így szaladgálni. Just what I was after. This is perfect. This should do it. Oh, this one's on my list. Bye. I think Bye. I'll use my credit card. Most... Miért kell ilyen just nagy these, pénzzel thanks. fizetni? Persze. Found it. See you next time. Just these, thanks. This is perfect. This is perfect. Bye. Bye. Bankkártyás This should do it. fizetés. Appreciate the Bring quick these up. checkout. Komolyan, csak egy rizs. Bye. Just these today. 23. Thanks. 80. Csüssz! A bab elfogy, meg a mosópor is. Jó, a mosóporból úgy látom, hogy nincs, de itt van bontott. El se bontott. Exactly what I need. Just these today. Komolyan mondom, nem elég csak 2 kartonnal rendelni. Le kell vagy 5, tehát most annyit nem tudok rendelni egyszerre. Mindegyik termékből 5 kartonnal. Nem gazdag, még nem vagyok. 91? Ne szórakozz már. Goodbye. Just these, thanks. Goodbye. Just what I was after. Just what I Just was these. after. Thanks. I'll be on Just my way. these, thanks. Exactly what I need. Thank you. Just these, Ez thanks. a való életben nem lennék pénztáros. Just these, thanks. Let's get these scanned. Gyorsan delek mosóport, meg már nem tudom mit akartam. Ez. Aj, nem. Oké. Most ez se kell, mert ez most annyira nem fogy. Az a zöld. Már milyen termék van még a polcon?
Ó, rizs még van. Mindegy, rendeltem, nem baj. Az jó, ha van pluszba. Most megint egy darab maradt a Just what I dobozban. was after. Just what I was Jó, after. hogy játékok nincs nekem plusz nehezítések. This is perfect. Jó van, várjanak. Exactly what I még. need. Egyedül vagyok. Nincsen alkalmazottam. Nem kell türelmetlenkedni. Just these, thanks. Exactly what I need. Há, Istenem. Ne szoknátok erről a izéről. See you Ilyen nagy next buli. time. Exactly what I need. See you next time. Ring these up. Thanks. Ring these up. Service. Annak jön, hogy nem kell visszaadni a visszajárót. A pont ugyan annyit ad. Thank you. Ring these up. See you next time. Just this today. Ezt sem így akartam. Na, köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Hát most ez a videó ilyen rövid lesz. De ha szeretnétek még erről a játékról videót, akkor írjátok meg kommentben. Szóval, és akkor a következőleg folytatjuk. Sziasztok!